Sok szeretettel köszöntenék a mai részben is mindenkit. A mai videóban az előző autómról, annak a hibáiról, azokat hogyan sikerült megoldani, arról szeretnék egy kicsit beszélni. Hát valószínű ez nem egy részes videó lesz egyébként, mert van miről szót ejteni. Szóval az előző autóm az egy 2002-es évjáratú W211-es karosszéria számú E-osztályos Mercedes volt. Volt már róla szó a csatornán, többször említettem, de most egy kicsit több információt osztanék meg ezzel kapcsolatban. Az egy 4 hengeres, ez az OM 646-os motorkódú 2.2-es CDI motoros autó volt. Én ezt az autót 2009-ben vásároltam kicsivel több mint 3 millió forintért, és 2020-ban adtam el, hát 1.100.000 forintért, tehát volt egy lényeges értékvesztés, meg nálam volt 11 évet. Miután hozzám került az autó, az első probléma, ha jól emlékszem, igyekszem majd időrendben haladni, lehet, hogy ez nem fog sikerülni, de hát de igazából lényegtelen, tehát igyekszem az összes problémát elmondani, ami volt. Szóval az első gond az autóval az a termosztátnak a problémája volt. Ez egy olyan jelenséggel járt, hogy a műszer falon, ott tehát kicsit mások a műszeregységek, mint itt, tehát nem egy ilyen mutató mutatja a hűtővízhőmérsékletet, hanem egy ilyen LCD, egy ilyen kijelző, egy fekete-fehér kijelző. És az sosem akart 60 foknál feljebb menni. És hát nyilván gyanítható volt a dolog, hogy termosztát lesz a probléma. Még mindig jobb, mintha zártállásban szorult volna, meg és felforrósodott volna a motor. Azt arra emlékszem, hogy ott is elég lett volna csak a termosztát gombát kicserélni, de nem lehetett kapni magát a gombát. Külön csak házastól lehetett kapni a termosztátot, így azt kellett megvenni. A cseréje nem volt túl bonyolult, ott az üzemanyag csöveknek a tartóját kellett, azt hiszem, lecserélni, és már mehetett is a helyére az új termosztát. A termosztát cserét követően pedig az említett probléma meg is oldódott, tehát rendesen felmelegítette a vizet, és minden rendben. A következő problémája az autónak az az ablaktörlő kapcsolóval volt. Ugye a Mercedesnek jól bevett szokása, legalábbis az E-osztálynál biztos, hogy egy kapcsolóra épít szinte mindent, tehát az irányjelzőt, az ablakmosónak a kapcsolóját, távolsági fényszóró kapcsolóját, hát szinte mindent. És nem működött nekem, az volt a jelenség, hogy nem működött, azt hiszem, az ablakmosó. Magát az ablaktörlőt azt be tudtam kapcsolni, viszont az ablakmosó azt nem tudtam adagolni. Hát ahhoz, hogy ezt a problémát fel tudjam tárni, ahhoz arra volt szükség, hogy a kormányt le kellett venni, illetve ezt a mögötte lévő részt, ahova be vannak kötve ezek a karok, ugye ezt is le kellett volna húzni itt a kormányrúdról, le kellett volna szerelni, és akkor úgy lehetett volna hozzáférni. Na de, a probléma az volt, hogy ugye azt hiszem ebben is itt van, most hogy itt tapogatom, igen, a 2.11-es kormányánál is úgy van, hogy a légzsákot kell először leszerelni, azt itt hátulról fogja 2 torxcsavar. Na most abból az egyik, az olyan szinten meg volt kenve menetrögzítővel, hogy egyszerűen nem lehetett lelazítani. És hát már
nagyon nehéz is egyébként így hátulról beletalálni a kulccsal, és nagyon nehéz volt lelazítani. Ja, hát meg a másik ugye, hogy azt hiszem nem volt torx kulcsunk, és hát így jobb hiány Nimbus kulccsal próbáltam meglazítani. Az egyiket sikerült is, a másikat nem, természetesen mi lett a vége? Elnyalta a csavarnak belső felén az éleket, onnantól kezdve semmivel nem lehetett lelazítani. Úgyhogy a megoldás az lett, hogy a kormány oldalát szikével én kivágtam. Nem szép megoldás, ez tény. Nem túl esztétikus. Kivágtam, majd vízpumpa fogóval, amivel jó erősen rá lehetett fogni a csavarra, azzal már ki tudtam lazítani a csavart. Utána kicseréltem őket Imbus csavarra. Természetesen azóta van torxos szerszámom, meg az lett annak is a vége, hogy egyébként kormányt cseréltem az autón, mert nagyon csúnya volt. Tehát visszaragasztottam én azt a kivágott részt, meg azért is szikével csináltam, hogy minél kisebb legyen a roncsolás, meg a hiányzó anyag utána, de hát látszódott, szóval így meg nem akartam eladni. Tehát... Na és amikor már sikerült szétszerelni, ugye légzsák le, kormány le, majd ez a hátsó rész is le, ott is le kellett még szerelni a kormányszögjeladót is, és az volt maga a problémának az oka, hogy ott ahogy futnak az index kapcsolóból a vezetékek, ott az a vezeték, az valahogy olyan bután volt elvezetve, pont úgy, vagy meg volt szorítva, hogy ott az egyik része fixen állt, a másik meg mozgott, tehát elnyíródott. Ezt azzal tudtam, ezt megforrasztottam, működött, utána következőnek is azzal lett a probléma, hogy ugyanúgy elfáradt ez a vezeték, mert az eredeti állapotába helyeztem vissza. Ezt később ugye újra szét kellett szedni. Véglegesen úgy sikerült a problémát egyébként megoldani, hogy abból a rögzítő részből kiemeltem a vezetéket, hogy az ott azon az egy ponton ne álljon fixen, így sokkal kisebb rádiusszal mozog a vezeték, és vagy szögben mozog, így nem nyírtam el a vezetéket. Ami még az index kapcsolóhoz köthető probléma, bár ez később lépett fel, az egy ilyen széria hibája a 211-es Mercedeseknek, hogy a kormányszög jeladóban úgy van kialakítva az a műanyag tárcsa, hogy van benne egy nyelv, ahogy az ember tekeri a kormányt, az billenti vissza mindig az irányjelző kart a nulla pozíciójába, vagy az alaphelyzetébe. Na, és ez letört. Tehát onnantól kezdve kézzel kellett mindig visszakattintani az irányjelzőt. Én úgy küszöböltem ki ezt a problémát, hogy a komfort irányjelzést használtam, tehát hogy amikor csak így megbillenti az ember egy kicsit a kapcsolót, és akkor 3-at jelez az adott irányba. Egyébként pedig kézzel kattintottam vissza. Én azt nem csináltam meg. Hát mondjuk a mai technológiákkal hát lehet, hogy már lehetne egyébként 3D nyomtatóval készíteni hozzá. Tehát egy olyan tárcsát, egy ilyen műanyagot, vagy valamilyen alkatrészt, és akkor aki ért a műanyag eggesztéshez, forrasztáshoz, tudom, hogy nem ugyanaz a kettő, de csak nem tudom, hogy műanyag esetében minek szokták ezt nevezni. De azzal a megoldással lehet, hogy hozzá lehetne toldani egyébként. De nem, tehát egy kormányszög eladó bontottan sem akkora összeg. Arra viszont valaki azt mondja, hogy azt programozni kell, valaki szerint nem kell programozni. Most nyilván akinek
tehát hogy plug and play a dolog, az ember kiveszi a régit, bedugja az újat, nyilván helyes pozícióban is működik. Persze itt az összeszerelésnél ugye vigyázni kell, hogy merre áll a tekercs, hogy középállásban szerelje az ember össze, mert ha nem úgy van, akkor az adott irányba kopig eltekerve a kormányt, ugye elszakítja azt a vezetéket. De nyilván akinek az az érdeke, hogy az ember vegyen egy kormányszög jeladót, illetve hogy azt még kölcsön a programozásra is, az azt fogja mondani, hogy pedig ezt programozni kell. Én nem tudom, nem vettem ezzel kapcsolatosan, nem tudok sem megerősíteni, sem cáfolni semmit. Az ezt követő probléma szintén a vízkörhöz kapcsolódik, az pedig a vízpumpának a hibája. Ez, hát erre úgy derült fény, hál' Istennek nem úgy, hogy nem volt hűtése a motornak, hanem egyszer csak én azt hiszem busszal jöttem valahonnan, nem is tudom, tehát jöttek értem, az a lényeg, tehát kívülről hallottam az autót, eszméletlen nagy nyikorgás. Hát mi lehet ez? Ugye hazaérve motorháztető föl, belenézni, ugye ilyenkor szíjat le kell venni, a oszbordás szíjat, hogy lehessen bármit vizsgálni ott a görgőkön, meg a vezetőtárcsákon, vagy a szíjtárcsákon, és ezután hát ahogy megmozgattam, azt hiszem kell, vagy volt probléma vezetőgörgők, sima vezetőgörgőkkel is, hogy azok közül is voltak csapágyasak, de igen, mert azt hiszem, hogy akkor, amikor ezt vizsgáltam, akkor kiderült, hogy a patroné is, a szívfeszítő patrongörgője is rossz volt, vezetőgörgő is rossz volt, illetve hát bebizonyosodott, hogy a vízpumpának a szíjtárcsája az is rossz. Hát ugye külön tömszelencét, meg ilyen tárcsát azt nem lehet kapni, meg csapágyat hozzá, így meg kellett venni a komplett vízpumpát. Ebben csak az volt a vicc egyébként, hogy maga a vízpumpa hát alig került többe, mint a termosztát, és egy jóval több anyagból álló alkatrészről van szó. Hát az még egy olyan úgymond rendes vízpumpának mondható, mert abban fény minden, nem úgy ugye, mint ebben, mint mondtam, ebben is volt már vízpumpa csere, de hogy itt a lapát az már műanyag, illetve a háznak is egyes részei műanyagok, ott pedig kompletten fém volt az egész. Azt viszont egy picivel bonyolultabb volt cserélni, a vizet le kellett engedni hozzá teljesen, vagy hát leengedtük a vizet, a hűtővizet teljesen, és akkor úgy került cserére a vízpumpa. Hát annak még volt egy olyan pikantériája, hogy mikor összerakásra került az autó, akkor ugye hát kellene próbálni, hogy működik, indít, semmi. Nagyon jó. Azt hiszem ígért, de nem kapta el sose. És akkor mi lehet a baj? Hát nem is nyúltunk más alkatrészhez. Hát már arról volt szó, hogy jó, akkor megy a kocsi szerelőhöz. És hát kiderült, hogy a motor alsó részén van egy, szerintem a főtengelyforgás érzékelő, és hát annak ott emlékszem, hogy én valamiért kihúztam a kábeljét, de vissza is dugtam. És hát nem is, ránézésre nem látszódott, hogy az nem érintkezik megfelelően, de és ez volt a probléma. Tehát utána, amikor az még egyszer ki lett húzva, össze lett dugva, majd rá lett próbálva, akkor már elindult.
vízpumpa egyébként én ahhoz Febit vettem, panaszom nem volt rá, utána sem kellett kicserélni. Pedig mondják, hogy a Febi márka az nem feltétlen a legjobb, de ott egyébként nem volt gond. Vagy ebben az esetben nem volt gond ezzel az alkatrésszel. Sőt, hát van aki azt mondja, hogy vízpumpából csak a gyárit. Mi ezután következett probléma, az egy ilyen hát szoftveres is, meg hardveres is egyben. Kiírta ugyanis, hogy tehát nagy vörös, vagy hát pirosan világított a kijelző, fékjel, SBC felirat, hogy el kellene menni szervízbe. Na hát mi lehet a gond? Ugye, fene se tudja. És ugye kiderült, hogy hát ugye van ez az egy első generációs 211-es Mercedes volt, abban még az SBC fékrendszer volt beszerelve. Ez egy ilyen brake-by-wire rendszer, amiben elektromos jel alapján maga az SBC kocka szabályozza azt, hogy hova milyen fékerőt oszt el. Nagyon hatékony fékezésre ad lehetőséget, kanyarban is, tehát az felel az ABS mű, tehát abban van az ABS is olyankor, ilyesmit, tehát kanyarban is nagyon nagy fékerőt tud úgy produkálni, hogy az autó irányítható marad, és nem csúsznak meg a kerekek. Viszont ugye hátránya, hogy elektromos ugye a rendszer, így nem reckírozhattak azzal, hogy esetleg egyszer csak megadja magát a dolog, és tönkre megy, ezért üzemórára állította be, vagyis hát fékezés számra állította be az élettartamát az SBC rendszernek a Mercedes, és ezt érte el akkor az autó. Na most ez szerelőn került megoldásra. Elviekben a Mercedes ezeket az SBC-ket hát cseréli garanciálisan, hogy a feltételeit mik lehetnek, azokat ne kérdezzétek, mert én ennek a bölcsőjével kapcsolatban is ugye úgy van elvileg, hogy a Mercedes az garanciában cseréli, mégis ellentétes információkat lehet kapni, illetve hallani. Hát ott is így el lett véve a szerelőhöz, neki volt egy ismerőse, tehát akkor bevett dolog az is, hogy lenyomás próbázzák az SBC-t, és amennyiben megfelelő értékeket mutat, abban az esetben kiütik ezt a számlálót, és újraindul az egész. Az én esetemben ez történt. És hát a mai napig, ahogy én tudom, használatban van az autó, és nincs vele probléma, és azóta sem jött elő. És hát a mai részre szánt történet az ez lett volna, jövő héten pedig folytatjuk a további problémákkal. Ha tetszett, kérdésed van bármi, akkor ott a like, kommentben felteheted a kérdésedet, illetve ha érdekelnek a további részek, akkor pedig iratkozz fel, légy szíves. Nagyon sokat segít mindegyik. És hát akkor jövő héten újra találkozunk. Szép hétvégét, sziasztok!